Szentgyónás végzése következtében nagyon önálló munkát végeztél meg. Nagy takarítást tartottál velünk, ez csak te magad, hogy előkészítsd a terepet az érkező Szentlélek számára, hisz az Isten kegyelme nem más, mint az ő bennünk lakása, Szent Háromság képe a szívünkben. Így hát bátran merem őket ajánlani egyrészt a mindenható Isten hírgalmába, és a Szentlélek lelkesítő eljövetelét várva, és nem utolsó sorban püspök urunk számára is azt hiszem nyugodt lelkiismerettel mondhatom, hogy fölkészülnek és méltók lesznek a szentség védelmére. Csücs! Nagyon nagy dolog és nagyon nagy felelősség az, amikor egy felelős lelkipásztor azt mondja, hogy az egyház gyermekeiről, az egyház szentségét kérik felelősség. Nyilvánvalóan ebben benne van egy emberi törékenység is, benne van egy emberi jó akarat, emberi szándék, benne van egy emberi szándék is, de benne van az Istennek bennünket végtelenül szerető jó akarat. És ezért nem szabad félni. De legfőképpen egy ilyen bemutató gesztusban benne van az, amiről Léváncsik Maria beszél, Szent Háromság bennünk, vagyis hogy Istenünk szeretet. Azt a szeretetet, amelyről itt a mai szentírási szakaszok bőséggel adnak a tanítás. Nem csak a tanítás érdekes, természetesen elsősorban az, hanem az is érdekes, hogy az a néhány kérdés, ami ott van az ember szívében egész életében, akár idősről legyen szó, fiatalról, felnőttről legyen szó, ez a néhány kérdés legfőképpen, vagy mindenek előtt szeretetnek a kérdése. Mert nem ezt kérdezzük mindig magunkról, jó szeretet, férje feleségtől, jó szeretet, jó szeretet, amikor segítem, amikor figyel, jó szeretet, amikor munka miatt távol vagyok, jó szeretem, amikor talán fáradt vagyok, és ő is, és segítséget szólnak. Jó szeretni a gyermekasszonyait, amikor idősek betegek, és szívesen vennék, hogy több időt töltsenek együtt, de az élettel nem teszi lehetővé. Jó szeretet. Jó szeretet akkor, amikor éppen azokat látom meg legkönnyebben, szinte észrevétlenül, kik engem szeretnek, akik törődnek velem, táplálnak engem, akik megbocsátottak már számtalanszor, és megmásnak. És iszonyatosan vagyok, amikor fölismerhetsz. Mikor szeretek jó? Jó szeretek akkor, amikor fiatalként keresem a jövőmet, keresem a páromat, ki lesz az igazi, ki lesz a jövőbeli, ki lesz az, akivel egyszer mindenkor a lényegésen összekötjük az életeket. És számtalan kutató, számtalan kerülő, számtalan csalódás, és akkor mi a szeretet? Jó szeretek akkor, amikor engedek az zsarolásra. Jó szeretek akkor, amikor csak önző vagyok, és magamra figyelek. És úgy gondolom, nem szeretnek mások, mert nem azt teszik, amit én szeretnék, vagy ami nem is kényelmes és kellemes lenne. Mikor szeretek jó? Mindannyiunk életét végigkísérjétek a is. És ki mondja meg ezt? Ki mondja meg ezt hiteltével?
szívetekben ott van a kérdés, mikor szeretett jól, és ki mondja meg azt nekem, és ti pusztán a jelenlétekkel, pusztán azzal, hogy kérjük a vérválasztánységet az egyháztól, azt halljátok meg itt mindannyiunk előtt, akkor szeretett jól a Krisztus követel. Ő mondja meg nekem, mi a jó szeretet, mi az, ami nem önzés, mi az, ami nem tartom irányba, és mikor leszek végérvényesen boldog. Mi az a szeretet, ami az élet minden pillanatában érvényes, akkor is, amikor boldog vagyok, akkor is, amikor beteg vagyok, akkor is, amikor magányos vagyok, akkor is, amikor reménytelennek tűnik a jövő, és akkor is szeretet tudok, mert Jézus itt tanít bennünket. Mai szentírási szakaszok arra tanítanak bennünket, hogy ez a szeretet vágya, ami ott van bennünk, ez nem pusztán, ami emberi elvonulásból fakad. Isten nem szeretett minket. Úgy szeretett a világot, hogy egyszülött kiáltotta érte, hogy mindaz, aki benne hisz, nem elveszem örökké élet. Jézus pedig tanít bennünket. A szereteteknek megtartják a tanításomat. És mindaz, aki megtartja a tanításomat, az boldog lesz, Isten fogja a határon, és lakást tesz utána. Lehetne megtartani Jézus tanítását. Lehetne ezt követni. Ebben kéríteni az Atya és a Fiú lelkének a segítségét. Hogy életed bármely helyzetében, bármilyen állapotban, bármilyen életszakaszban jól tudjatok szeretni. Hiszen Jézus azt mondja, elküldöm nektek lelkemet. Ő majd eszetekbe jutatja mindazt, amit én mondtam nektek. Ő majd vigasztal benneteket. Ő majd bátorít benneteket. Ő majd erővel tölti el tagjaitok lelketeket. Ő majd megújít benneteket. Biztosak lehetnek tehát, hogy lehet jó szeretni, és tudtok jó szeretni. Aki szeretne engem megtartani a tanításom, ehhez kapok vigasztalás, bátorítás a Szentlélektől. De nézzük csak meg a Szentlélek hogyan tárít fel előttünk ennek a Krisztusi szeretetnek néhány lényeges elemét. Először is Jézus azt mondja, parancsolom nektek, hogy szeressétek egymást. Aki megtartja a tanításomat, az szeret engem. Vagyis a szeretet, az fölöttünk áll, rajtunk kívül áll. Nem értelem, nem hangulat, nem idei óráig tartó értek, hanem az igazság, amely Jézusban megismerhető, az az igazság, amely kötelez bennünket, amely nem hangulattól függ, nem többségi véleménytől függ, nem egy korszokástól függ, hanem az Isten jóságától, hiszen ő maga, és attól, hogy a lelkismeretünkbe ért vágy, hogyan kapcsolódik össze. Tehát tanulhatunk, és mert tanulnunk kell. Akkor szeretek jól, hogy Jézus személyét ismerem. Elfogadom őt döntök mellettek, és elfogadom az ő tanítását, megismerem, és döntök mellettek. A szeretet alapvetően az igazság megismerése, az igazság megvalósítás. És Jézusról azt is megtanuljuk, hogy a szeretet az valójában szolgálat. Megparancsolom nektek, szeressétek egymást. Lehet egy parancsot szeretni, de nyilván nem erről van szó, hanem arról, akkor szeretek jól, hogy Jézus példájára és barátainak van bennünket. Azt akarom adni a másiknak, ami az ő igazi java, ami őt
szolgálat közösség. Oly sokszor panaszkodunk, milyen a világ, milyen csúnya, mennyire nem szeret bennünket, mennyire más logikát, más értéken valósul meg, és ilyenkor összetartozónak érezzük magunkat a világ szívásában. Ez sokkal többről van szó. Ez az egymás szolgáló szeretet teremt bennünk igazi közösség. Nem a panaszkodás, nem a gyűlölködés, nem a világban való szemforgás, hanem ha egymást őszintén elfogadjuk, egymásnak azt hagyjuk, amire leginkább szüksége van. Az igazsághoz ragaszkodunk. Az a szeretet, hogy Jézus tanít bennünket, egyértelművé teszi. Azonból, hogy a szeretet igazság, tanítás, azonból, hogy a szeretet szolgálat, a szeretethez hozzátartozik az áldozatállalás is. Lemondjuk önmagunkról. Áldozatot hozott testvéreit. És semmi nem viszi előre a közösségeink életét, egy család életét sem, egy párkapcsolatnak az életét sem, csak az áldozat. Amikor hajlandó vagyok másikért lemondani önmagunkról, lemondani elgondolásainkról, azért ne szeretem. Nem azért, mert azt hívnak. Nem azért, mert valamiféle hamis önmegvalósítást akarok megtenni. Nem azért szeretem. Azért, mert azt szeretem, hogy neki jó. Kedves bérmányozók, ti megkaptátok a keresztelésetekor szentek. Az egyház teljes jogi tagjai. Mi történik nálunk? Megkapjátok a Szentléleknek azon különleges adományait, amelyeket csak nektek készítek, csak nektek akarok odaadni. Azért, hogy boldogok legyetek. Azért, hogy szeretni tudjátok a másikat. Az igazsághoz ragaszkodva, Jézus tanítását követve, és áldozatot is hozva szolgálatásnak. Ezáltal lesznek boldogok. Tehát most, amikor az egyház gyermekeiként kéritek a bérmálás szentségét, akkor tulajdonképpen ezt kéritek. Boldogok akarok lenni, úgy, ahogy Jézus mondta, úgy, ahogyan Isten szent lelkezett. Ezt a hittel tudjuk elfogadni. Hiszünk annak, aki ezt mondta. Hiszünk annak, aki az ő életét odaadta életet. Ezért szükséges, hogy egyház gyermekeiként, amikor a bérmálás szentségét kéritek, hitvallást tegyetek arról, hogy tényleg elfogadjátok Jézus. Igen, mondatok ő rá, az ő tanítására, és mindent tanúsítotok magatoktól, ami nem Krisztus. Ellentetek. Szükséges, hogy elmondjátok a hitvallásnak a szavait. Kérlek benneteket, kedves bérmálkozók, és most csak titeket állítok fel, és válaszoljatok azokra a kérdésekre, amely kérdéseket az egyház régen mindig tudtálnak. És kedves szülők, bérmálkozók, kedves testvérek, mi pedig legyünk tanulni ennek a hitvallásnak, mely hitvallásban fiatal testvéreink a Krisztusról tanult szeretettel mondanak. Felejtett együtt mindnyájan arra, amit az Anya Szent Egyház nevében kérdezett tőletek. Ellene mondatok a sátánnak, minden cselekedetének és minden csábításának. Hisztek-e Istenben a mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjükben? Hisztek-e Jézus Krisztusban, Isten egyszülött fiában, a mi Urukban, aki Szűz Máriától született, kínhalált szenvedett, akit eltemettek, de feltámadt a halálból, és ülakadják jobbján. Hisztek-e a Szentlélekben, Urunkban és Értetőnkben, akiben a mai napon a bérmálás által különleges módon részesültök úgy, amint pünkösök az apostolok részesült. Hisztek-e a katolikus Anya Szent Egyházban, a szentek közösségéből, bűnök bocsánatában, a testnek föltámadásában és az örök életben? Ez a mi hitünk az Anya Szent Egyház hitte, amelyet boldogan vallunk Jézus Krisztusban, a mi Urunkban. Ámen. Most pedig kedves testvéreket is kérem, Szentlélek hívás idejére, hogy álljunk fel.
imádkozzunk, kedves testvéreink, Istennek a mindenki voltához, hogy árasszál jóságosan szentelt, mivel fogadott, így újjászülettek már